Sziasztok, lányok! Eljött akkor tehát a mai nap, amikor is kisorsolásra kerül az a 3 szerencsés nyertes, akik részt vettek a Design Your Life üzleti tréning és kapcsolatépítés nőknek rendezvényünk nyereményjátékában. A játékban való részvétel feltétele ugye az volt, hogy lájkoljátok egyrészt a London Line Design oldalát, másrészt pedig, hogy osszátok meg a rendezvény oldalt. Most ezt heten tették meg, itt vannak nekem a kis cetlik a résztvevők nevével. Van itt egy olyan hölgy, hogy Eszenyi Éva. Szépen összehajtogatom Éva papírját, és így belerakom ide ebbe a kis tálkába. Tóth Gyöngy a következő. Gyöngy részt vett a márciusi rendezvényen, egy nagyon kedves és nagyon lelkes hölgy, nagyon sokat kérdezett a rendezvényen, ami egyáltalán nem volt baj, sőt, nagyon jó, hogyha valaki kérdez. Következő résztvevő, Kozma Angéla. Ő is bele megy ide a kis tálkába. Aztán van itt Olá Erika. Az ön neve esetleg ismerős lehet. Erika egyrészt a London Line Design partner írója, másrészt pedig egy elég jól ismert grafológus és önismereti tréner hölgy. Ajánlom mindenkinek szíves figyelmébe. Voltam én is nála, úgyhogy tapasztalatból beszélek. Következő résztvevő Farkas Erika. Erikát is összehajtogatjuk, ha sikerül így egy kézzel. Barnász Andrea. A következő játékos. És van itt nekünk Pokol Tímea. Tímea szintén részt vett a márciusi rendezvényen, szintén egy roppant lelkes hölgy. Ő volt egyébként a márciusi rendezvény hashtag játékának a nyertes, úgyhogy Tímának van már egy ingyen jegye most májusi rendezvényre, de mivel megosztotta a rendezvény oldalt és lájkolta is a London Line Design oldalát, ezért Tímea is a játéknak a résztvevője. Összekavargattam így a szetlikát. Jaj, nem jól hajtogattam össze, úgyhogy kilátszanak a nevek egy kicsit. Karom. És az első, aki kihúzok, ő nyeri az ingyenes belépőjegyet. Nézzük, hogy ki lesz az a szerencsés hölgy. Ugye 3 nyereményünk van, az első az az ingyenes belépőjegy, őt pedig Barnász Andrea nyerte. Gratulálok, Andrea! A következő nyeremény az egy 50%-os kedvezményen szín és stílus tanácsadásra nálam, és általam. Ezt pedig ki nyerte? Eszenyi Éva nyerte. Gratulálok Évának. Erika neve egy kicsit itt kilógott. A harmadik nyereményünk, az pedig Foroszán Zsuzsi szervezőtársam által kerül felajánlásra, Nuskin termékek, mivel Zsuzsi Nuskin termékekkel foglalkozik. Egy fogfehérítő fogkrém és egy kézápolókrémről van szó, hogyha nem tévedek. Ezt pedig nyerte Kozma Angéla. Gratulálok Angélának is, tehát Barnász Andrea az ingyen jegy nyertese, Eszenyi Éva az 50%-os szín és stílus tanácsadás nyertese, Kozma Angéla pedig a Nuskin termékek nyertese. A maradék hölgyeknek pedig, mivel hogy nincsenek olyan sokan, én felajánlom azt Zsuzsi egyetértésével, hogy a rendezvény előtti napig, vagyis május 26-áig még egy embert hozhatnak magukkal féláron. Tehát, hogyha valami barátnőjük eljönne velük szívesen, akkor összesen nekik csak 30 fontba kerül a jegy. A rendezvény amúgy május 27-én lesz, úgyhogy várunk sok szeretettel mindenkit, és még egyszer gratulálok a nyerteseknek. Sziasztok!